A mozgó fogak megmentése, stabilizálása. Nagyon gyakran keresik fel pácienseink rendelőnket azzal a problémával, hogy a saját meglevő fogaik meglazultak a csontban, esetleg már mozognak is. Ennek a problémának a hátterében többnyire a fogínysorvadás, vagy ahogy esetleg a reklámokból ismerős lehet, az úgynevezett parodontózis áll. Nézzük meg egy picit ennek a hátterét, hogy is alakul ki egy ilyen folyamat. A fogak gyakorlatilag a foggyökér révén rögzülnek az álcsontban. Ezt az álcsontot kívülről takarja a fogíny. Így együttesen az álcsontot és a fogínyt fogágynak nevezzük. Ez a fogágy az idő elhaladtával szépen lassan visszaépül. Vannak folyamatok, amik meggyorsítják ezt a visszaépülést, ilyen például a dohányzás, ilyen a foghőlerakódás. Ahogy elérjük annak a mértékét, hogy ez az álcsont kb. 40-50%-kal visszahúzódik, tehát a fogak tartása 50-60% közé esik, gyakorlatilag a fogak már nem tudják elviselni ugyanazt a rágóterhelést, mint amit egy 100%-os rögzülésnél, tehát ezek a fogak gyakorlatilag szépen lassan elkezdenek instabilá válni. Ha itt ezt a folyamatot nem állítjuk meg, akkor az instabilitás révén a folyamatos rágás, harapások hatására ez a fog elkezd mozogni, és gyakorlatilag elnyomja maga elől az álcsontot, és egy épp egészséges fog gyakorlatilag kimozog az álcsontból. Hogyan lehet ezt a folyamatot megállítani? Ehhez 2 dolog nagyon fontos. Először is szükséges egy alapos tisztítás, egy úgynevezett szájhigiénés kezelés, hogy mind az íny felett, mind az íny alatt le tudjuk tisztítani a lerakódásokat a fognak a felületéről, amíg egy folyamatos gyulladást tartanak fenn. Ha megszűnik a gyulladás, gyakorlatilag mérsékelhetjük a fogágynak a visszahúzódását. Amikor a fogak már meglazultak az álcsontban, akkor szükséges ezeknek a fogaknak a stabilizálása. Ha össze tudjuk kötni egymással ezeket a fogakat, úgy mondjuk, hogy sinezni tudjuk ezeket a fogakat, tehát a sok pici mozgó fogat egymáshoz kötjük, akkor gyakorlatilag meg tudjuk állítani a mozgását ezeknek a fogaknak. Ezáltal az a folyamat, amit az előbb említettem, hogy a fog mozgása révén eltolja maga mellett az álcsontot, ez a folyamat megállítható. Így ezek a fogak, amik alapvetően gyengék, picit instabilak, ha összekötésre kerülnek egymással, tehát összesinezzük őket, akkor gyakorlatilag egymást támogatva, egymást erősítve meg tudják nyújtani az álcsontban eltöltött életidejüket. Tehát akár még következő hosszú évekre is ezek a fogak használhatóak, megtarthatóak. Hogyan tudunk sinezni ilyen fogakat? Alapvetően többféle lehetőség van, a kompozit szálaktól elkezdve a fogpótlásokig nagyon sok megoldási lehetőség szóba jöhet. Én személy szerint a rendelőben a sinezésnek azt a fajtáját szoktam használni, amikor ezeket a fogakat lecsiszoljuk, összekötjük őket egy valamiféle hídpótlással, aminek a belsejében van egy erős váz. Ennek alapvetően 2 fajtája van, vannak az úgynevezett fémvázas fogpótlások, és vannak az úgynevezett fémmentes fogpótlások. A lényege mind a kettőnek az, hogy gyakorlatilag a lecsiszolt fogakat valami kis vázzal összekötjük egymással, összefogjuk őket, stabilizáljuk őket, és erre a vázra kívülről, belülről kerül felépítésre maga a fogporcelánból. Ezzel 2 dolgot tudunk elérni. Egyrészt stabilizáljuk a fogakat, tehát megszüntetjük a mozgását, és hosszú távon megtarthatóvá tesszük őket az álcsontban. Másrészt vissza tudjuk állítani az ekkorra már nem teljesen tökéletes esztétikát, és így a fogak nem csak stabilak lesznek, hanem szépek, és újra mosolyoghatunk velük.